Ez egy komoly videó lesz. A videónak a lényege annyi lesz, hogy én a napokban letöltöttem Xboxomra a Robloxot, ismételten, mert 2018 óta sajnos játszom a játékkal. Támadt egy nem saját ötlet, mert ettől az úrtól, Kevin, ugyebár, tőle vettem ezt az ötletet, inspirációt. Ha meg valaki azt mondja, hogy copy, akkor mondom a counterözéseket, nincs befestve a hajam, és sem naponta rakok ki videót. A szemüveg meg más téma. Szóval belekezdünk ebbe a csodálatos játékba, körülnézünk, hogy milyen csodás játékok vannak ezen a csodálatos platformon. Én a napokban már körülnéztem, és vannak borzasztóak, nagyon borzasztóak. Szóval ugyanúgy belekezdünk is bele. A videóhoz a játékok azok úgy fognak működni, hogy Twitchre föl lesznek, Twitchre fogom streamelni hang nélkül. Gépen meg fölveszem a kamerát, a videót, és akkor így lehet majd engem látni. Szerintem belekezdek a csodás játékba. Elvileg Twitch-en elindítottam a streamet. Király! Amíg ügyködök, addig valami intrót összerakok, mert így kell. Eliédek a videója az banger! Király! Jó, kezdjünk bele ebbe a csodálatos játékba. Nem tudom, keresek random játékot, ami így érdekes. Szerintem megvan az a játék, amivel most fogunk játszani. Tung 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 horror. Ez jó. Éj, jó. Kábel meg be van akadva. Szóval nyitva. Click to Sahur! Sahur! Tele van az arcom, mint troll lesz. Ahol tudok... Aha. Egyre furább ez a játék. Baby, csak most léptem be. Pörgetés. Mit pörgetek? Pörgettem egy 250 coin. Jó. Jó, akkor ez mi? 3, 6, 5, 8, jó. Ez mi? Stung szahúra nem tudok, de úristen! Hogy jön? Ezt tudom használni? Nekem nincs pénzem. Szahúr. Okay. Miért van a szahúros mém a Porjon mém megkeverve, azt hiszem. Pénz. Extra life. De hogy? Az előbb átláttam a falon. What the fuck? Érdekes. Ó. Ezt nem tudom használni. Mik azok? Ez pörkölt? Nem. Ez ami croissant akar lenni, gondolom én. Amúgy majdnem az 5-ös vizsgás szakács tudásomat bevetettem. Oh no!
tud jönni? Nem, jó. Jaj, parkour. A gombámat, a skinemet ne nézzétek, mert unatkoztam valamikor, azt megvettem. Mennyi 150 bobax. Nem ezt akartam. Ennyi? Ok. Tökére jobb felső sarokban nem láttam, hogy ott mi lenne, mert ott pont ki van takarva. Gondolom 10/3. A nyétet gyűjtöttem össze. Oh shit! Észre se vesz. 4/10. Aha, ja, azt akarja csak ki. Megyek a tea irányából. Úgy oda kötöttem ki. Jó, ez a játék elég weird volt. Elég weird. Ez kell ide. iShow Speed Horror. Jó. Nem mondok erre semmit. Egy személyesbe bejoinolok. Mehetünk is. Hol lett a skinem? Szóval. Change and clock in. Oké. Jó. Jumpscare all. Köszönöm. Elvileg átöltöztem. Clockin. Az jó. Az jó. Föltakarítok, úgyhogy nincs a kezembe. Mi is a banánt akartam kint az ajtó. Jó, de bent is a... Oh, bra. Gyere, muszáj ránézem, jó? De bobax! Miért kerül minden pénzbe? Várakozzak, jó? Bedobott be, hogy jumpscare all. Szotyi van? Mi a fasz történik itt? Persze, ilyenkor kapom az értesítést. Search-et. De jumpscare all. Risztok, akkor vissza kéne ide mennem.
Ó. Akkor restockoljuk a dolgokat. Nem lehet kizumolni, mert ez a belső nézet, ez a Robloxon belül ez a halálom tud lenni. Ez én onnan jött. Mi akart lenni az iShow Speed izé? Cristiano Ronaldo, suey. Simple as that, bro. Mi történik itt? Hú, de megijedtem az arcot. Az hogy van? Ez akar lenni az iShow Speed? Ez a gonosz iShow Speed. Igaza van, nem vagyok egyedül. Hát a technikailag most is. Dispannol. Jó. Adom. Nem akarom a banánt. Szia! Ó, ez ők jól meg van csinálva, felcsinálom. Mi a fasz? Mi? Ez csak ilyen cédula volt. Jó, bejött valaki. Csokolom. John Wick. Nem fog fordítani. Az biztos, mert azért angol tudásom nincs meg hozzá. Viszont miért nem fest senki se semmit? Ez annyira... Hagyjál már. Annyira fura. Coming for you. Oké. Te mondod. Igen, ezzel mondjuk egyetértek, tényleg szép időnk van. Addig, amíg a gonosz iShow Speed nem jelenik meg. Hívjam a rendőröket. Oké. Pedig majd megítja izé... Ronaldo! Az iShow Speed izé... hülyeségei. Fel tudok menni? No, nem tudok felmenni. Hát szerintem ebben a feliratban nem úgy tűnik. Ezért stalkolna engem. Jaj, de megijedtem. Csak egy kislány.
Jó, diszpánol. Megkapcsoltak a lámpák. Miért? Várja, most egy öngyújtót kell. Hát én is látok. Minek akkor izélni? Ide van, nekem is kell fény. Lényegtelen. Ez ott van kint, jó. De amúgy a zene kísértetesen tetszik. Ja, hátulról kell menni. Kísértetesen tetszik a zene. Mondjuk jó a zene. Need to find something. Mindjárt kapok egy jumpscare-t és így... Jumszare. És így megyek végig háttal. Nem. Így. Nah. Nah. Don't scare this game. Mi? Jó, megvan. Ennyi. Oh, let's go, folytatva így. This game don't scare. Don't scare this me. Oké, megvagyunk. Jó. Szia, uram. Hova bújjak? Jodái show speed, el kell bújni. Be a hűtőbe. Do you love God? No. Do you love God? No. I show speed. Jönnek a rendőrök. Gondolom be fog nyitni és kapok egy olyan nagy jumpscare-t, és nem. Ez még nem az ending. Walk home. Haha! Jobb otthon nincs is az erdő közepén, amúgy. Tetszik a pengés fák. Do you love God? Úristen! Ez a legijesztőbb chase jelenet, amit láttam addig. Jaj, ne! Ott izé. George, have your pen. Have a good night. Ez volt a güvenni. Szerintem Kevinnek ez a játék tetszett volna. Én úgy érzem. Mik vannak még, lássuk csak. Ó, ez tökéletes lesz.
fene ez a játék? Ez lesz az. Ezzel kell játszani. Oké. És ez mi? Haló? Oh. Jó. Mi a fene? Mi a fene történt itt? Oké, megyek erre az oldalra. Sokkal játszak, ahogy én azt látom. Meghalnak az emberek. Levike, Levi! Hát ez gatya. Akkor meg kell keresni. Gyere, Levi! Öt hét, 2 hét. Jó. Na az baj, hogy ott lesz. Jó, ott haltak meg, akkor. Jó, mi a fasz? Játszok ezzel egy ilyen. Oké. Ennyi. Kijutottam. Ez kell játszani. Meglát, hogy ez lesz az utolsó játék. Igen, ez is lesz az utolsó játék. Ezt meg is fogom vágni. És fel is fogom rakni ma még videó, izé. Mi a fene? Mi a fene? Orfújásért elnézést. Legközelebbi videóban már nem lesz ilyesmi, ez biztos. Hát jó, menjünk ide. Ez egy Mario 64 blokkú játék lenne, csak ilyen minél érdekesebb. Jó, szerintem legyen utoljára még ez. Azt utána csüssz. Meg akkor nem lesz rövid videó legközelebb, mert ez így ez most így zorfújás miatt szimplán. Meg akkor kitalálok valamit, ez csak így jött most.
Type jumpscare off, jumpscare on. És ennek mi is a... Csak rá kéne jönni, hogy mire akadták azt a gombot. Igen, játszunk a játékkal. Igen, szóval, hogy azt mondom, hogy számon mondja, akkor azt kell csinálni. Jó, nem jöttem meg. Mi van? Nem mondod semmit? Egyszerűen nem értem, hogy itt... Mennyi fa van? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hány 8? Ja, Simon mondja, ja, hogy ja, hogyha fölé van írva, jó, na várjunk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, jó van. 8. Ez a remote-talak. Rossz látni, mert egyszerűen nem lehet látni azt, hogy nem látná. Itt nem lehet látni, hogy csukjam be a szemem, jó? Na. Van, akkor számoljunk újra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Full véletlenül csináltam. Full véletlenül. Na, ettől most beszállt. Ja, nem... Szerintem ennyi elég is volt. Aki látta, annak köszi. Egy olyan játékot akarok, amit végig tolnák.
legszívesebben, és azt szerintem a hang nélkül játék, mert én azt tavaly már megvettem, és én azt egyszer már végig toltam, de újra végig kéne tolnom azt a játékot. Ezen a héten már talán meg lesz csinálva, még nem tudom, elgondolkodom rajta, viszont köszönöm szépen a megtekintést. Így az elejére visszatérve az, hogy kopizni fogom meg Kevint, vagy nem az a célom, leginkább nem az a célom, Kevin bemutatja, és úgy néz ki, mint bárki player, szóval, ja. Én meg úgy nézek ki lassan, mint egy Yakuza. Köszönöm, aki itt volt, szerintem át is változok lóvá. Hello!